Sziasztok! Én Peti vagyok, és ez itt egy igen szokatlan dolog tőlem, mert Minecraftozni fogunk, azon belül Sky PvP-zni. Hát igazából ez a Sky PvP sorozat nem lesz olyan sok, de amint hallottam, van ez a Rebus gyerek, és ettől ilyen mindenfélét lehet kapni. Na, bűvölt melvértem már van, és most így a nulláról fogjuk kezdeni. Itt szóltok hozzá, gyerekek. Azt mondom nektek, hogy én itt megfogom, átugrálok, megyek Gémi kardér, utána majd megyek mindenféle cuccér, amit tudom, hol van. Ugyebár én ezt a játékot régen nagyon sokat játszottam, de mostanára már hanyagolom az én kis életemből, mert igazából szerintem nem egy best of játék. Maga a Minecraftot annyira nem szeretem, gyerekek, de ezt kell kibírni, ez van, ezt kell szeretni, és ugyebár itt is lesz a gyémántcsizma, mondom, vegyél már egyet. Na, nagyon baba. Na, már fel is vettünk, és most ugrálunk vissza, felmegyünk szintén ugyanoda. Szerintem ott gonosz lélek. Megölt! Nem hiszem el! Ilyen nincsen. Gyerekek, és mehetek a cuccomért. Ha egyáltalán ott lesz addigra. Gyerekek, lassan lehívok egy kit felderítót, mert semmi rangom nincs. Mondom, nem játszom ezzel a játékkal annyit, hogy rangot akarnák magamnak, de most fogok akarni rangot az életben nem. Jön át a kis nyomorékossága. Itt a Gémi kard. Biztonság okok miatt itt legyen nálam. Ja, de van erre a karcsezbe. Jó. Na. Régen nagyon sokat játszottam, mostanában már igazából annyira nem, de ez meg is látszik a tudásomból, szerintem. Opa. Na. Hát, ilyen nem kellett volna, de thanks. Mennyit sebez? 6-os sebzési. Nem baj, hátralök és 2 azért segíti majd a kis fejlődésünket. Kezdővédelem. Ilyen is van már. Úristen, most miért? Nem már. Hopp. Köszi, szia, hogy vagy? Kata vagyok. Szeretnék még egy kis Pepsi. És imádom azt a szót, hogy... Gyerekek, kikékít ez a játék. Nem kikészít, kikékítja.
Fú, de rosszul érzem ilyenkor magam. Ilyenkor így fel tudnám cseszni magam. Felvettem. Nem baj. Kösz. Mi a... Gyerekek? Ez brut. Nézzétek már! Oldalra vagyok. Dőlve. Milyen menő már? Hú! Az Amane Gucci. Amane Gucci. Hú! Gyerekek, ez marha menő. Nem bírnak megölni, vagy mit tudom én, de nagyon menő. Gyerekek, én szerintem hanyat vágom magam. Az a baj, hogy nem tudom, hogy nagyjából jóformán semmit nem tudok mostanára. De gyerekek, ez mi kemény már. Ijeszkodhat. Szellem vagyok. Jókat akarok. Szellem vagyok. Meg a rohadt anyád. És már nem. Engem ez csöppet se zavar. Körülbelül játszom vagy egy jó 5-6 perce. Nyugodjatok meg, ha hallatok egy ilyen telefonhangot, az egy telefon lesz, mert a telefonomat most kapcsolom be. Az a nagy helyzet. Úgyhogy. Tehát pontosan most gyerekek, én beszarok, hogy béna vagyok. Na, megy a videó egy jó 5-6 perce. Ezt a videót nem is akarom tovább húzni, úgyhogy köszönöm a figyelmet. Sziasztok!